Érdekes és tanulságos előadásokat is hallhattak a résztvevők a Grasalkovics Művelődési Házban a Földnapja rendezvény keretén belül. Ezek közé tartozott Víg Andrea előadása, amelyben hangsúlyozta az energiatakarékosság, valamint a környezettudatos életmód fontosságát. Elég kis lépésekben elkezdeni a szemléletmódváltást, és erre fokozatosan lehet építkezni. Ha már lekapcsolunk egy éve maradt villanyt, már akkor is tettünk valamit az energiatakarékosság jegyében. És leginkább én a gyerekeket meg a diákokat szoktam megszólítani ezzel kapcsolatban, mert ők azok, akik már ebbe a fogyasztó társadalomba születtek. Mert ugye kik a fogyasztók? Azok, akik hipermarketbe járnak, azok, akik technikai eszközöket használnak, és megpróbálok rávilágítani arra, hogy hogyan tudunk úgy élni a Földön, hogy nem zsákmányoljuk ki közben Földünk energiakészleteit. Gelencsér János előadásában arra hívta fel a figyelmet, hogy meg kell tanulnunk felkészülni a szélsőséges időjárásokra. Állítása szerint a legnagyobb gondot az okozza, hogy a meteorológusok nem fogják tudni előre megjósolni az időjárást. Meg kell majd tanulnunk alkalmazkodni a viszontagságokhoz. És ha szabad azt mondom, szerencsétlen módon, de ez a úgynevezett felmelegedési időszak, illetve a maga a klímaváltozás, ez pont egybeér, azzal az időszakkal, amikor létrejött az úgynevezett ipari forradalom, amikor a légkört, amiben élünk, ami a Föld burkot körbeveszi, abba olyan anyagokat toltunk bele, hogyha szabad így kifejeznem magam, amit nem lett volna szabad. És ez az egyensúlyt borította fel. És emiatt vannak azok a jelenségek, amire most azt mondjuk, hogy van, aki klímaváltozásnak hívja, van, aki globális felmelegedésnek hívja. A lényeg az egésznek, hogy az egyensúlyt borítottuk fel ezzel az úgynevezett nagy ipari fejlesztéssel, amit nem lett volna szabad. A rendezvény azt az üzenetet hordozza magában, hogy környezettudatosabban éljük mindennapjainkat. Ne csak egy nap szóljon a környezetről. Alakítsuk úgy az életünket, hogy abban természetes módon helyet kapjon az energiatakarékosság és a környezetvédelme.